Megvárjuk a többieket. Hát tudunk a jó felvételt csinálni a Svenről. Lényegében itt nem egy faluba vagyunk, hanem ez egy hegytető az osztrák-olasz határon, és igazából itt van 3-4 szálloda, aztán készennyezés, se éjszakai élet, se semmi, se helybéli lakosok. Itt lehet látni a szállodákat. Itt van az egyik felvonóközpont, az meg a hegynek a másik oldal. Az a csúcsot fent, az 2000 méterre magasan van. Ott imádok fent ücsörögni az osztrák-olasz határkövön. Istenes kilátás. Nem meg már látni, hogy mennyire elfogyott a hó, itt fönt azért még van, lent már teljesen jó idő van. Meglátni szembe a hóhatárt is. Többen elvesztek. Ennyi.